Itt is volt, ott is volt, édesapámnak is volt, édesanyámnak is volt, nekem is volt, neked is volt, volt a világon egy macska. Ez a macska egyszer tejet evett egy tálból, oda megy egy kis egér, csak nyalogatja, csak nyalogatja a tál szélét mondja neki a macska, ne bolondozz ám, egérpajtás, ne nyalakodjál, mert majd bekapom a farkincádat, a kis egér nem hitte, csak nyalakodott, a macska bekapta a farkincáját. Rícs sírt a kis egér, kérte a macskát, adja vissza neki a farkincáját. De az nem adta, hoz nekem tejet a tehéntől, akkor visszaadom a farkincádat, elment az egér a tehénhez, tehén, adj nekem tejet, tejet adom cicának, cica visszaadja farkincámat, nem adok addig, mondja a tehén, míg nekem a kaszástól szénát nem hozol, elment a kis egér a kaszáshoz, kaszás, adj nekem szénát, szénát viszem tehénnek, tehén ad nekem tejet, tejet viszem cicának, cica visszaadja farkincámat, nem adok addig míg nekem a sütőtől kenyeret nem hozol. Elment a kis egér a sütőhöz sütő, adj nekem kenyeret, kenyeret viszem kaszásnak, kaszás ad nekem füvet, füvet viszem tehénnek, tehén ad nekem tejet, tejet viszem cicának, cica visszaadja farkincámat, nem adok addig, mondja a sütő, míg nekem a disznótól szalonnát nem hozol, elment a kis egér a disznóhoz, disznó, adj nekem szalonnát, szalonnát viszem sütőnek, sütő ad nekem kenyeret, kenyeret viszem kaszásnak, kaszás ad nekem füvet. Füvet viszem tehénnek tehén ad nekem tejet, tejet viszem cicának, cica visszaadja farkincámat, nem adok addig, mondja a disznó, míg nekem fától makkot nem hozol, elment a kis egér a fához. Amint ott nézeget fel keservesen, hogy mi módon kellene onnan makkot hozni le, Hirtelen egy szemmak leesett, a kis egérnek a fejére esett, úgy megütötte, hogy mindjárt megdöblött bele, ha a kis egér meg nem döblött volna, talán az én mesém is tovább tartott volna.